kívül belül leselkedő halál elől, mint lukba megriadt egérke, amíg hevülsz, az asszonyhoz úgy menekülsz, hogy óvjon karja öletérde. Nem csak a lágy meleg ölcsal, nem csak a vágy, de oda taszít a muszáj is. Ezért ölel minden, ami asszonyra lel, míg el nem fehérül a száj is. Kettős teher és kettős kincs, hogy szeretni kell. Aki szeret, s párra nem találhat, oly hontalan, mint amilyen gyámoltalan a szükségét végző vadállat. Nincsen egyéb menedékünk, a késhegyét bár anyádnak szegezte bátor. És lásd, akadt nő, ki érti-e szavakat, de mégis ellökött magától. Nincsen helyem így élők közt, gondom s fájdalmam kicifrázva, mint a gyerek kezében a csörgő cserek, ha magára hagyottan rázza. Mit lehetne tenni érte és ellene? Nem szégyellem, ha kitalálom. Hisz kitaszít a világ így is olyat, akit kábít a nap, rettent az álom. A kultúra úgy hull le rólam, mint ruha másról a boldog szerelemben. De az hol áll, hogy nézze, mind dobál halás, még egyedül kelljen szenvednem? A csecsemő is szenvedi, ha szül a nő. Párosként enyhíthet alázat. De én nekem, pénzt hoz fájdalmas énekem, s hozzám szegődik a gyalázat. Sítsetek, ti kisfiúk, a szemetek pattanjon meg ott ő, ahol jár. Ártatlanok, csizmák alatt sikongjatok, és mondjátok neki, nagyon fáj. Ti hű ebek, kerék alá kerüljetek, s ugassátok neki, nagyon fáj. Nők, terhetek viselők, elvetéljetek, és sírjátok neki, nagyon fáj. Épp emberek, bukjatok, összetörjetek, s motyogjátok neki, nagyon fáj. Ti férfiak, egymást megtépve nő miatt ne hallgassátok el. Nagyon fáj. Lovak, bikák, kiket, hogy húzzatok igát, herélnek, ríjátok. Nagyon fáj. Néma halak, horgot kapjatok jég alatt, és tátogjatok rá. Nagyon fáj. Elevenek, minden mi kintól megremeg, égjen, hol laktok, kert, vadontáj, s ágya körül, üszkösen, ha elszenderül, vakogjatok velem. Nagyon fáj. Hallja, még él. Azt tagadta meg, amit ér. Elvonta, puszta kénye véget, kívül belül menekülő élő elől a legutolsó menedéket.